Mindenkit szeretettel köszöntök videómban, melyben egy érdekes dolgot fogok nektek bemutatni, melyben az ilyesmi Angliában kapható cuccot láthatjátok. Kézmelegítő párnácskának is hívják. Hát, nagyon jó kis dolog, csak ennek a reakcióját szeretném bemutatni, melyet itt ebben a kis pattintós bigyuszban tudtok elindítani ezt a folyamatot. Ebben a videóban termékmegjelenítés látható, de sajnos nem pakoltam el. Nos, ez a bigyusz úgy működik. Van itt ez a közepén, ez az X. Ezt az X-et fel kell tenni, de most nekem nehéz, mert persze, és nézzük a videót. Hú, kezd melegedni. Kemény már. Nézzük a videót, nézzük. Hú, már forró. És hogy láthatjuk, eléggé megkötött ez az anyag. Nagyon jó kis anyag, de vajon hogy működik? Kommentbe írjátok. Nem tudom, hogy milyen anyagok lehetne benne, milyen vegyi folyamat játszódhat le benne. Hát nem tudom. Hát ennyi lenne a videó. Röviden. Sziasztok!